Sziasztok! Hát itt vagyunk az év legnehezebb napja előtt. Én utoljára akkor izgultam ennyire, amikor posztoltam, amikor az első részt majdnem egy éve kitettem, amit azóta sem mertem megnézni. Ti jó sokan megnéztétek. Én nem mertem megnézni azóta sem, és nagyon izgultam. És most is nagyon izgulok, mert nagyon nehéz nap egy táplálkozási zavarral küzdőnek a karácsony, és a karácsonyt megelőző időszak, és szeretnék mindent elmondani. Valójában egy ilyen nyomás, de ezt most leveszem magamról. Szeretnék mindent elmondani, ami nehéz, és szeretnék tippeket adni nekünk, hogy túlélhetőbb legyen nektek, bármely szakaszában is vagytok most a táplálkozási zavarotoknak, de főleg most azoknak, akiknél most ez nagyon erős, mert ez nagyon-nagyon-nagyon nehéz időszak, nagyon nehéz napok vannak előttünk, és erre fel lehet készülni, és szeretnék majd erről együtt gondolkodni, vagy elmondani, hogy én miket találtam ki, hogy hogyan lehet felkészülni, és szeretnék a családtagokhoz is szólni, hogy hogyan tudják ezt könnyebbé tenni egy táplálkozási zavarral küzdő szerettüknek. Most először egy kis visszaemlékezés, ugye arról már meséltem, hogy az én anorexiám 2004-ben kezdődött valamikor ősszel, és a karácsonykor jutottam el egy olyan mélypontra, hogy utána úgy döntöttem, hogy bemegyek abba a kórházba, amit az anyukám már kinézett nekem. Elmeséltem már, azt hiszem, hogy többször is azt a történetet, amikor én már szinte semmit nem ettem, nagyon-nagyon le volt korlátozva, hogy hány kalóriát eszek, nagyon-nagyon be volt szabályozva, hogy hánykor ehetek utoljára, és volt ez a karácsonyi ünnepség a koleszban, búcsú vacsora a téli szünet előtt, ahol hát szerettem volna egész nap arra, így tuningoltam magamat, hogy majd egy valamit fogok enni a vacsorából, majd ott nem ezzel fogok foglalkozni, és aztán ez nem sikerült. Ott pánikba estem a vacsoránál, hiába, hogy ott voltak a barátaim, a tanáraim, amikor ütött az óra, hogy ehetek, mert ezek nem biztonságos ételek voltak nekem, amik ott a vacsorán voltak. Nem számoltam, osztottam, szoroztam, számoltam a kalóriákat, és egyszerűen csak kiakadtam, és bestresszeltem, hogy nem fog beleférni egy falat sem. És akkor ott hagytam az egészet, felmentem a szobámba, és ott egy valami nagyon apró dolgot, amiben volt osztva, azt ettem, és annyira mérhetetlenül szomorú lettem, és az volt bennem, hogy nem akarok tovább így élni. Ezek nagyon magányos pillanatok voltak, nem tudtam jól érezni már magamat a közösségben emiatt, nem tudtam részt venni, nem voltam már önmagam, és akkor felhívtam anyukámat, hogy karácsony után akkor bemegyek a kórházba, nem akarok enni, nem tudom, hogy lehet ezen változtatni, de bemegyek. És nagyon-nagyon féltem, de az a pillanat annyira nehéz volt, és annyira azt éreztem, hogy nem akarok tovább így élni. És akkor ezt még követte egy nagyon rossz karácsony, amiről nem beszéltem, amikor ugye hazamentem a koleszból, és volt a családi karácsony. És nekem az a szerencsém, hogy az anyukám nekem nem erőltette, hogy egyek. Tehát voltak a biztonságos ételeim, amik ki voltak számolva, hogy hány kalória, amit mertem enni, de ez nyilván nagyon-nagyon kevés. És ő ezeket készítette el nekem, és bár szomorú volt, és biztos, hogy rohadt nehéz volt neki, ő így segített nekem, és ez nagy segítség volt egyébként. De persze ott volt a karácsonyi vacsora, és akkor is így szerettem volna kivételt tenni, szerettem volna valamit megkóstolni, amit szerettem volna. Ugye mivel már nagyon régóta éhezünk ilyenkor, minden egyes illat nagyon durván érződik, nagyon éhes vagyok, nagyon szeretném megkóstolni, és miközben az asztalnál ülünk, és más boldogan beszélget és eszik, és semmit sem jelent neki az, hogy megegyen valamit, vagy sokat egyen, vagy még egyszer szedjen, nekem ez elképzelhetetlen, és nagyon-nagyon félelmetes.
És emlékszem, hogy elhatároztam, akkor már nagyon rossz állapotban voltam, elhatároztam, hogy kivételt fogok tenni, és megint nem sikerült, és akkor az anyukám az én biztonságos ételemet tette az asztalra, ami úgy emlékszem, hogy egy pár salátalevél volt. Szóval nagyon, nagyon szeretnék enni ezekből a dolgokból, de már elképzelhetetlenek, és nem biztonságosak. És abban alkalmazkodott hozzám anyukám természetesen, mert neki ez nagyon fontos volt, hogy valamit én is adjak, hogy abban az időpontban evett az egész család, ami nekem még biztonságos volt. És erre emlékszem, és ezen annyira összeszorul a szívem azóta is, hogy azt találtam akkor ki, hogy valamilyen desszertet fogok enni, mert nagyon szerettem volna valamilyen süteményt enni. Nagyon rég nem ettem süteményt, és tényleg így cukor, az a fekete lista tetején volt, liszt, tehát minden, amivel egy sütemény van, de nagyon, nagyon vágytam rá. És akkor ez 2004 vidék, tehát még nem, akkor ez az ilyen mindenmentes dolgok, ezek így egyáltalán nem voltak elérhetőek, de volt, mit tudom én, egy biobolt, és akkor anyukám elvitt engem oda karácsonykor napközben, vagy akkor válasszunk egy bármilyen, tényleg mindenmentes süteményt, amit megennék. És emlékszem, akkor ott tényleg nagyon hosszú percekig mindent nézegettem, mindennek néztem, hogy mi van benne, hány kalória, számolgattam a fejembe, és emlékszem, hogy kiválasztottam egy valamilyen almás rétesszerűséget, amiben ugye minden valamivel helyettesítve van. Arra viszont nem emlékszem, hogy megmertem-e végül is enni aznap. Lehet, hogy mertem belőle enni, de az is lehet, hogy nem. Vagy az is lehet, hogy megettem, de aztán lelkiismeretfurdalásom volt. Erre nem emlékszem, arra viszont nagyon emlékszem ennek az utolsó, kórház előtti utolsó vacsorának, és a legrosszabb anorexiás karácsonyomnak a vacsorájára, hogy szomorúan ültünk mindannyian, de senki sem akart, ott voltak a nagyszüleim is, a testvérem, az apám már akkor nem volt ott, nem akart senki erről beszélni, de közben meg volt egy elefánt a szobában, hogy itt van Lili már nagyon kórosan, soványan, és semmit nem eszik, és mindenki rohadt szomorú, de nem akarják erőltetni. Nagyon nehéz másról beszélni, és tényleg írtózatosan szomorú volt, arra emlékszem, és anyukámat nagyon kevésszer láttam sírni, hogy elképesztően erős nő, nagyon kevésszer láttam sírni, de akkor kiment, és visszajött, és láttam, hogy sírt, és tudtam, hogy miattam van, és rosszul is éreztem magamat emiatt, hogy elrontom a karácsonyt, szóval nagyon, nagyon nehéz volt. Nagyon nehéz volt, és emlékszem a nagyszüleimnél a karácsony, a nagymamám fantasztikusan főz, nagyon-nagyon bőséggel minden, tehát ő egy nagyon jó vendéglátó és szakács, és szereti, ha ott van a nagy család, sok-sok étel, sokféle étel, tényleg egy bőség van, és ez nekem rettentően félelmetes volt. Annyira ki voltam éhezve ezekre a dolgokra, annyira szerettem volna enni belőle, de nem mertem, ott nehezebben hagyták szó nélkül, az még nehezebbé tette az egészet, és ott pedig arra emlékszem, hogy amikor a család desszertezik, akkor én a kályha mellett nagyon-nagyon sok ruhába beöltözöm, mert akkor már nagyon fáztam a kóros lesoványodás miatt. Egy kávét ittam, amiben 2 édesítőszert tettem, és akkor nekem ez volt így az édesség, hogy ezt a fekete kávét elkortyolgattam, és emlékszem az ízére most, hogy mondom, ez a szaharinos, semmennyire nem tudtam részt venni a családi együttlétben. És akkor ott még ebben az állapotban és hangulatban eltelt ez az év, és aztán elmentem a Budai Gyerekkórház neurózis osztályra, ahol segítséget kaptam, és ahol hónapokat töltöttem el, és évekig még visszajártam. És egy jó hír, soha többé nem volt ennyire nehéz a karácsony, mindig itt van ennek az emléke. Már nem tudok rá annyira visszaemlékezni, hála Istennek, már azért megvéd a pszichém. Soha többé nem volt már ennyire nehéz, miután segítséget kértem. Mindig azért trigger, hogy anorexiásnak, bulimiásnak, túlevéses vagy bármilyen táplálkozási zavarral küzdőnek, hogy ott van egy napokig terülj asztalkám, és evés körül forog minden, ez mindig nehéz, de ilyen tragikus már többé nem volt. Hála a segítségnek, amit kaptam. A karácsony nagyrészt az evés körül
forog. Legalábbis én a magyar családban, ahol szocializálódtam, meg amit így a Magyarországon, de úgy amúgy az egész világon, amit látok, nyilván nem tudom ezt tapasztalatból, de hogy a karácsonyi menü, a desszert, hogy legyen egy tökéletes vacsora, és akkor napokon át, tehát nem az csak, hogy egy nap van egy nagy valami, hanem hogy több nap egymás követően jóval többet eszünk, mint ami megszokott. És hogy ez normális, tehát ilyenkor normális így telelni magunkat, meg jaj, úristen, de tele vagyok, de akkor 1 óra múlva repetázok, ami egy táplálkozási zavarosnak, főleg egy anorexiásnak elképzelhetetlen. És félelmetes, és tele van stresszel. Ugye ilyenkor az is van, amikor anorexiások vagyunk, hogy mások előtt tenni az nagyon nagy stressz. Nem jó mások előtt tenni, kerüljük ezeket a helyzeteket. Viszont nagyon nehéz karácsonykor elkerülni azt, hogy ne üljünk le legalább a szűk családunkkal együtt enni. Ez már önmagában egy stressz. Azért, hogy majd nézik, hogy mit eszek, mennyit eszek, hogyan eszem, akkor van ez a félelem, hogy majd kommentálni fogják. Szerintem ez a legnagyobb félelem ilyenkor. Ezt már több videóban is elmeséltem, több ilyen családi ünnep kapcsán is, amikor beszéltem. Elmeséltem, ez a leges-leges legnagyobb stressz. Mert nem tudatosak erre, egy csomóan nem akarnak rosszat a családban, de ott mint a nagymama, nagypapa, hogy egyél még, jaj, csak annyit szedtél, mint egy madár, csak csipegetsz, és amikor anorexiás vagy, ezt nem akarod hallani. Ez nagyon nehéz. Szóval azt, hogy mennyit, mit, hogyan eszek, azt egyáltalán nem, és ilyenkor nagyon félünk attól, mert ugye ki vagyunk téve egy csomó családtagnak, nyilván nem írtam mindegyiknek egy kézikönyvet, hogy hogyan bánjon velem, mit nem szeretnék hallani, mi nehéz nekem, mivel küzdök, de erről majd fogunk beszélni, mert amúgy ezt meg lehet csinálni, és sokat segíthet nekünk. Szóval az, hogy mit eszek, tehát maga az evésnek a kommentálása, plusz a kinézetnek a kommentálása, ami a leges-leges legnehezebb dolog egy anorexiás táplálkozási zavaros életében. Tehát mondjuk találkozunk ilyenkor olyan családtagokkal is, akikkel mondjuk évente találkozunk, és akkor nyilván látszik, hogy mennyit fogytam ez alatt az idő alatt, és akkor vagy ezt kommentálják, hogy úristen, de sovány vagy, amitől szégyellem magam, rosszul érzem magam, de közben van bennem egy ilyen gondolat, hogy na, ez az, ezen dolgoztam. Nem így nyilván, de egy örömmel tölt el. Ami meg ugye csak ahhoz vezet, hogyha mondjuk például elhatároztam én, mint anorexiás, hogy ma megpróbálok többet enni, vagy ma megkóstolok egy olyan ételt, amitől eddig féltem, most ebben az évben, ezen az egy napon megeszem a beiglit, mert amúgy nagyon-nagyon szeretem, de rettegek tőle, hogy megegyem, de ma megfogom. És akkor képzétek el, hogy akkor jön egy családtag, aki azt mondja, hogy tehát nyilván ilyenkor már meg vannak botránkozva, tehát nem azt mondják, hogy oly, de jól nézel ki, bár mondjuk ez a fogyás mértékétől is függ, mert simán, ha nagyon vékony vagy, akkor azt mondják, hogy na, ledobtál pár kilót, de jól nézel ki, és akkor ez is arra ösztönöz, hogy jó, hát akkor fogyok tovább, mert most jó úton vagyok, vagy ez az Úristen, Jézusom, nagyon somány vagy, fú, egyél valamit már akkor nem fogok enni. Mert elve, ha megerősítik, hogy milyen sovány vagyok, akkor lehet, hogy hiába volt ez a tervem, hogy ma valamit megkóstolok, akkor azt mondom, hogy ja, nem, most tök sovány vagyok, jó, akkor nem kockáztatok. Szóval ne semmit a kinézetre, se azt, hogy milyen sovány vagy, se azt, hogy milyen felszettél, azt sem mondjuk, hogy egészségesen nézel ki, aki gyógyulásban lévő anorexiás, és mondjuk a tavalyi karácsonyon csont és bőr ült az asztalnál, és most pedig már valamennyi kilót felszedett, és egészségesen néz ki, és hogyha nyilván nektek ez egy bók, családtagok, hogy már nem ezt a kórosan sovány szereteteket látjátok az asztalnál, és örültök neki, és ez egy ilyen pozitívum, egy dicséret, hogy de egészségesen nézel ki, de nekünk a fejünkben ez úgy hangzik, hogy nagyon meghíztál. És ez nagyon-nagyon vissza tud minket vetni, nagyon kellemetlen perceket okoz,
vagy akár napokat, vagy elindít újra egy olyan lavinát, hogy ja, akkor egy kicsit visszaveszek, akkor bocsánat, akkor nem kérek a halászléből, mama. Szóval, igen, most keresztetitek, hogy de hát most ez a családtagoknak, vagy a szeretteknek, vagy a hozzátartozóknak, hogy de akkor honnan tudom, hogy mit mondhatok, meg mit nem. Az a legjobb, hogyha semmit sem mondtok, sem a kinézetre, az alakra, az se egészséges, az se, hogy jobban nézel ki. Semmit sem mondjatok se a kinézetre, se az evését ne kommentáljátok. Mennyit, mit, mikor, hogyan, szedjél még, és ne tukmáljatok. Ezt egyszerűen nem tudom elképzelni, hogy valaha ez egy anorexiásnak segített, amikor ő a nagyon szigorú tervét, és a kalóriáit, és mind az adagját kiszámította, és akkor az mondjuk segített, hogy a nagymama utána azt mondta, hogy na, szedjél még, vagy amikor már tényleg tele vagy már lelkiismeretfurdalásodban vagy ettél, akkor még szednek a tányérod, hogy na de még ezt, na de még ezt, ez senkinek nem segít a tukmálás. Szerintem ez egy egészséges embernek sem segít a tukmálás, ez nagyon old school, ez nagyon káros, ezt ne csináljátok, még ha nehéz, akkor sem, mert ezzel rosszat tesztek. Eleve a családban levés miatt is nehéz ez az időszak, tehát ilyenkor akkor is találkozunk a családunkkal, amikor mondjuk évente egyszer-kétszer találkozunk, mert nem annyira nagyon jó a viszony, de van egy ilyen nyomás, hogy a karácsonyt ezt a családunkkal kell tölteni. És nem minden család jó, és nem minden család kedves. De ilyenkor azon, hogy jó, most egy évben egyszer kibírom nem tudom, a dédimamát, vagy a nagypapát, aki mindig beszólogat, vagy a rossz indulatú nagybátyámat, akkor így magunkra erőltetjük, de igazából nem kell. Mert ha belegondolunk, sok család nem a legjobb szándéka ellenére sem ért meg minket. Nem olyan, mint mi vagyunk. Hogyha csak így a családtagjainkra gondolunk, ez nyilván nem mindenkire igaz, de lehet, hogy rád pont igaz. Úgyhogy elmondom. Ha a családtagjainkra gondolunk, így személyenként, nekem volt ilyen régen, én ezt elképzeltem, hogy melyikkel barátkoznék. Tehát, hogyha nem lenne az, hogy nekünk kötelező együtt lenni, mert család vagyunk, nem kötelező, de ugye ez a mondás, hogy kötelező, hogy amúgy találkoznék-e, elmennék-e, nem tudom, a tesómmal kávézni, csak amiatt, hogy ő milyen ember, vagy a tesómmal elmennék amúgy kávézni. De volt egy időszak, hogy nem mentem volna a tesómmal kávézni. Tartanám-e velük a kapcsolatot? És például, hogyha vannak olyan családtagjaink, akik folyton piszkálnak, beszólnak, és sértegetnek, rossz indulatúak velünk, rossz hatással vannak ránk, felidegesítenek. Most, hogyha belegondolunk, hogy kikkel akarjuk tölteni az időnket, főleg a szeretet ünnepén, tehát a szeretet ünnepén, akarok egy céltáblája lenni egy családnak, hogy milyen sovány vagyok, hogy élek, milyen munkám van, és nem csak táplálkozási zavar, akármi. Szingli vagy, miért nem szültél még gyereket, miért nincs pasid, hol tartasz a munkádba? Ja, hát a Petra már 5 éve ott van a cégnél, és őt előléptették. Tehát mindenféle ilyen rossz májú, rossz indulatú megjegyzéseknek ilyenkor a céltáblájává tudunk válni. Ha kiválaszthatnánk, hogy ebből a csomagból, ami a családunk, ki az, akivel amúgy is leülnék szívesen elfogyasztani ezt az ebédet, ami, ha anorexiás vagyok, amúgy is rohadt nehéz nekem és hatalmas stressz. Melyiket választanám? Választanám valamelyiket? Hogyha nem tudom, lenne egy olyan barátom, aki folyton sérteget engem, aki kommentálja a kinézetemet, hogy nézek ki, hogy eszek, aki beleszól a választásomba, akár a párválasztásomba, vagy a karrieremet szólja le, vagy akármit, ami nekem fontos, akár a képet, amit festettem, azt mondja, hogy dobd a tűzre, ez egy idő, pazarlás, ilyenekkel foglalkozni. Találkoznék ezzel a baráttal? Erőltetném a kapcsolatot vele, elmennék vele újra és újra kávézni, vele tölteném az ünnepeket, vagy mondjuk egy rossz fodrász, aki folyton nem olyan hajat csinál nekem, amilyet szeretnék, de hát ő a fodrászom, és akkor mindig elmegyek és fizetek egy fodrásznak, hogy megcsinálj nekem egy olyan hajat, amit gyűlölök.
Tudom, hogy ez nehéz, tudom, hogy ez nagyon nehéz. De például nekem is pont 2018 karácsonyán volt a családi karácsonyon, hogy megszakítottam. Akkor még nem tudtam, hogy akkor találkozom utoljára ezzel a rokonommal. Nem oké, nézetei vannak. Egy kifejezetten kellemetlen, rossz indulatú és nem túl okos ember. De hát család, de úgy szeret, jó, hát nem érzem, hogy szeret, mert amióta kisgyerek vagyok, csak beszólogat mindenre, és csak ugrat, jaj, csak így viccesen szívad. Jaj, hát ő ilyen, jaj, hát viccel, jaj, hát. És akkor valamit így annyira túlment egy határon, egy beszólásával, azt hiszem, hogy még a hangját is felemelte, hogy annál így felálltam, még a levesnél sem tartottunk. Nem szeretem a viszályokat, nem szeretek rosszba lenni, nem szeretek konfrontálódni, és itt igazából az történt, hogy meghúztam egy határt, hogy nem akarok ilyen környezetben lenni, ahol folyamatosan sértegetve vagyok, beszólogatva van. Nem oké, hogy úgy kell oda mennem egy családi ebédre, vagy előtte felvértezem magamat, hogy jó, ha majd ezt fogják mondani, akkor arra majd azt fogom mondani. Ez nem egy háború, amiben megyünk, hanem ez a szeretet ünnepén, a szeretteinkkel eltöltött idő, amiben megyünk. És nekem erről nem ez az elképzelésem, hogy folyamatosan sértegetve, egy vicc tárgyává vagyok téve. És akkor ott hagytam az ebédet, ez vidéken van, nekem vidékről származom, ott van a tágabb családom. Összepakoltam a kis cuccaimat, visszajöttem Budapestre, ami nekem az otthonom, ahol a barátaim vannak, és a nap és az ünnep további részét a barátaimmal, meg a barátommal, az akkori barátommal töltöttem. Nagyon fontos, hogy határokat húzzunk. És szerintem az nagyon tud segíteni nektek lányok, hogyha előre átgondoljátok, csinálni egy tervet. Én ezt nem csináltam akkor, mert nem voltam tudatos az anorexiámra, amikor ez a borzasztó karácsony volt. Én akkor csak rettegtem, és nagyon bezárt ez a rettegés az ételtől, meg a kommentároktól, de főleg az evéstől, hogy fogom tudni végig éhezni, miközben szeretnék enni, na szóval tudjátok, ezekről már beszéltem. Egy tervet készíteni arra, kikkel fogok találkozni, kik azok, akiket el tudok kerülni, kik azok, akiket jó lenne elkerülni, akkor is, ha nyomva vagyok, meg stresszeltetve vagyok ezen. Ez amúgy tök nehéz lehet, de hogy előre mondani, mielőtt elkezdődik a családi ebéd, vacsora, összejövetel, hogy én most olyan fázisban vagyok, vagy hát nyilván a saját szavaiddal megfogalmazva, az evéssel, az evészavarral, ha erre tudatos vagy bevallod magadnak, vagy másoknak, de hogy mindegy, most egy olyan állapotban vagyok, hogy nekem nagyon rosszat tesz, és szeretném, hogyha elkerülnénk az alatt az idő alatt, amit együtt töltünk, elkerülnénk az ételről való beszélgetést, az evésről, a hogyan, a mennyiség, tehát minden, ami az evéssel, meg az étellel kapcsolatos, illetve a kinézettel kapcsolatos dolgokat nem érintenénk. Minden másról beszélgethetünk, de ezekről én nem szeretnék. És hogyha ezen felül is erőltetve van, és belemennek, és belekötnek, akkor meg fel lehet állni. Hát te elmondtad, hogy neked ez nehéz. Most akkor ezt tartsa mindenki tiszteletbe, és családtagok, ti meg tényleg valahogy, ha arra gondolnátok, hogy mennyivel fontosabb az, hogy most itt van ez a szerettetek, akinek nagyon nehéz itt lennie, nagyon, nagyon stresszben van, hogy az mennyivel többet ér, hogy ő itt van, és békén hagyom, és ha csak egy darab paradicsomot eszik, azt is szó nélkül végignézem, vagy nem nézem, nem bámulom egyébként. Szóval ez sokkal többet ér, mint az, hogy te elmondhass neki, hogy mennyire keveset eszel, na megint már neked izét kéne, itt a zsír, egyed meg, rántott hús, ez többet ér, hogy így ráerőltessük, vagy tukmáljuk, vagy elmondjuk neki megint, hogy néz ki, amitől csak rosszul érzi magát. Hiába, hogy aggódtak ezzel, nem segítetek. Azt kell értékelni, hogy ő itt van, és neki ez nagyon nehéz itt lenni.
És meg főleg, hogyha megkér, hogy miről nem szeretne beszélni, akkor azt tartsátok tiszteletbe. Mert az is van, hogyha én elhatározom, hogy ennyit fogok enni, de akkor is teleszedik a tányéromat 16-szor, akkor annak csak az az eredménye, hogy akkor semmit nem eszek. És az is nagyon fontos, hogyha van olyan biztonságos étel, amit megeszik a hozzátartozótok, családtagotok, ismerősötök, tehát az anorexiás, aki az asztalnál van, akkor abból készítsetek eleget, mert az egész ünnepet ő azzal fogja végigcsinálni, tehát legyen belőle elegendő, hogy hozzá tudjon mindig férni, és ezt is lehet, hogy nehéz elfogadni, hogy nem a töltött káposztából fog enni, de hogy ő is hoz egy áldozatot, egy magának nehéz kompromisszumot, hogy el fog térni a szigorú szabályaitól mondjuk egy kicsit, és az belefér, hogy ezt és ezt ekkor és akkor megegye, akkor bármennyire is nehéz, legyetek olyan rugalmasak, hogy ezt elkészítitek neki, és nem azt erőltetitek, hogy de akkor is a pörköltből, meg a nokedliből legyél, mert abból valószínűleg nem fog. És ezt is ne roncsuk el, miközben eszik, ne roncsuk el azzal az étvágyát, a kedvét, a mindenét, hogy akármit kommentálunk, hogy jaj, bárcsak inkább ne ezt tennéd. Szóval na, értitek, ezt már körüljártuk. Semmi evéssel kapcsolatos komment, kinézettel kapcsolatos komment, tiltólista. És ami még tiltólista, ami miatt nehéz nekünk a karácsony, hogy ki vagyunk téve ennek a diet talknak hívják angolul, magyarul még nem nagyon olvastam ezt sehol, ez a diéta beszéd, és lefordítva, amikor annyira normális ilyeneket mondani, hogy fú, de már kiíztál, vagy jó, azt mind megeszed? Na hát akkor jöhet januártól a fogyókúra. Most ezt nem nekünk mondják az anorexiásnak, bár van, aki mondja, vagy például aki bulimiás vagy túlevéses zavara van, nem feltétlenül a tünete ennek a zavarnak, hogy kórosan sovány ez az illető. Tehát simán el tudod követni azt a hibát, hogy na, azt még megeszed? Fú, hát na akkor mehetsz az edzőterembe, veszem neked ajándéknak a bérletet. Szóval ez a diétás beszédnek az a lényege, hogy a kövér az egyenlő csúnya, felszedni kilót az egyenlő a legrosszabb, és mondjuk aki eszik, vagy többet eszik, az gyenge és szar. Mert bocs. És ezt még, hogyha nem nekünk mondják táplálkozási zavarosoknak, akiknek folyton körül forognak a gondolatai, hanem egymásnak mondják a társaságban, nekünk az is rossz. Tehát azt egymásnak mondogatjátok, hogy jaj, Katika, mennyit felszedtél, mióta tavaly nem láttalak, vagy hogy nem tudom, egymás tányérjába bele nézegetni, és hú, hát ha ezt még megeszed, akkor aztán irány az edzőterem, vagy nem tudom, de sokat ettem, mindegy, holnap egész nap csak vizet iszak, ők nyilván nem fogják ezt megcsinálni, de nekünk ezek létező gondok. Ezek általában nem komoly, tehát ezek nem olyan komolyak, mint az anorexia, tehát hogy nekik úgy nincs ilyen nagy problémájuk, ezek csak ilyen szóbeszéd, mert hogy ez így be van ivódva a kultúrába, hogy ez ilyeneket kell mondani. Meg nem tudom, egymás tányérjába turkálni, hogy hú, azt még megeszed? Hát újévi fogadalom úgyis az, hogy lefogyok, akkor eszek még 15 000 adagot a nem tudom, somlóiból. Szóval ez bármennyire komolytalan is, próbáljátok meg, legyetek tudatosak erre, hogy ha egy táplálkozási zavaros ül az asztalotoknál, vagy van a társaságotokban, akkor ezeket kiiktatjátok, mert neki ezzel nagyon-nagyon nehéz perceket okoztok, és neki ezek ellentétben veletek, ezek valós küzdelmek, hogyha ma egy kicsivel többet eszek, azt hogyan fogom ledolgozni, vagy hogyan tudom azt megcsinálni, hogy ne dolgozzam le. Ez egy nagyon nagy stressz. Nem éljítsétek ilyen jelentéktelen hülyeségekkel. Az érzelmi része is nagyon nehéz tud lenni a karácsonynak eleve, azért sok mindenki nagyon feszült, mert hogy itt most egy tökéletes napnak kell lennie, tehát egy tökéletes ételnek, egy tökéletes családnak, tökéletes ajándékoknak, tehát mindenki, én erre emlékszem, az anyukám mindig már tiszta ideg volt meg karácsony napjára, mert dolgozott, meg mellette bevásárolt, meg főzött, meg ajándékot vett, meg készített, és mi eljutottunk a karácsonyra, mert mindenki sík ideg volt. Szerintem ez azért nem ritka.
Ezekből lesznek azért nagy karácsonyi kirobbanó összeveszések. Tehát, hogy van egy nagy stressz a karácsonyban, és erről már beszéltem, hogy a stressz az még nagyobb táptalaja az anorexiás gondolatoknak, a táplálkozási zavaros viselkedésnek, tehát mondjuk egy családi feszkó, az simán egy bulimiásnál is be tudja azt indítani, hogy jó, akkor eszek, és akkor utána kihányom ezeket a dolgokat, vagy egy túllevésesnél, hogy túleszik, vagy egy anorexiásnál az, hogy hozzá se ér. Meg arról is beszéltem, hogyha szomorúak vagyunk, akkor is az anorexia el tud azért uralkodni, amikor jönnek a rossz gondolatok, vagy szomorú gondolatok, vagy mondjuk meghalt valaki, de aki most nagyon hiányzik, vagy nem tudom, akár egy családtagod, akit nagyon szerettél, és ilyenkor a gyász felerősödik, az nagyon-nagyon-nagyon nehéz, az nagyon szomorú. És a táplálkozási zavarosok vagyunk, akkor ez az egész fájdalom, ez átmegy abba, hogy akkor az evéssel foglalkozunk. Erre, ha oda tudtok figyelni, én most azért vagyok szomorú, mert mondjuk nincs velem itt a nagymama, akit nagyon szerettem, és nagyon hiányzik. Ezt szét lehet választani az evéstől igazából. De nehéz érzésekkel, meg ilyen hangulatban enni egyáltalán. Most az, hogy boldogan enni, de hogy enni is nehéz. Szóval nagyon, nagyon terhelt a karácsony, nagyon stresszes, és ezzel csak rosszabb nekünk. Úgyhogy a kedves családtagoknak, akik tényleg tudom, hogy nagyon igyekeznek, azért ilyen feszültek, mert azt szeretnék, hogy minden tökéletes legyen. Nem lesz tökéletes valószínűleg, vagy attól még lehet jó, és élvezhető, és kedves. Nem baj, nem lesz tökéletes, csak legyen minél stresszmentesebb, mert azzal egy anorexiásnak főleg nem segítetek, amikor is zsizseg a levegő, mert amúgy is arra én emlékszem, hogy azon az ominózus utolsó karácsonyon alapból tiszta ideg voltam, mert amikor már ennyire le vagy fogyva, akkor az egy nagyon, nagyon rossz idegállapot, meg az állandó éhezés, nem alvás, szóval ez tényleg borzasztó, tehát mint egy ilyen időzített bomba vagyok amúgy is, hogy ott ülök, és vagy akármikor elsírom magam, vagy akármikor felcsattanok, de én inkább úgy nagyon elsírtam magamat könnyen, és az, hogy ott az ételek vannak, és akkor erre még azt a stresszt, ami köztetek van, rájön, az tényleg egy biztos recept arra, hogy robbanok, vagy felállok az asztaltól, vagy elbőgöm magam. Úgyhogy próbáljátok meg minimalizálni, amikor eluralkodik ez a stressz, akkor gondoljatok arra, hogy mennyivel fontosabb a tökéletes karácsonynál az, hogy nyugiba, békébe legyünk, és ne ártsunk tovább annak, akinek ez a táplálkozási zavar miatt nehéz. Most jöjjön egy pár megoldás még azokra, amiket így nem adtam eddig. Az is nehéz, ugye, hogy nem tudjuk azt kontrollálni, hogy mennyi, ha mások szednek, hogy mennyi étel kerül a tányérunkra, illetve az is, hogy nem tudjuk pontosan, hogy miből készül. Tehát ha nem mi főzzük meg, akkor nem tudjuk, hogy mennyi olaj van benne, mennyi só van benne, tehát ez is nagyon félelmetes, hogy nem ismerjük az összetevőket, nem tudjuk kiszámolni, hogy mennyi kalória van az adott ételben. Amikor mi készítjük, akkor tudjuk, de ez is így nagyon nehézé teszi. Azt szerintem erre egy egész jó dolog, hogyha hagyjuk, hogy magának szedjen annyit, amennyit megmer biztonsággal enni. Az anorexiás hozzátartozunk, és az is jó, hogyha mondjuk nem az asztalnál szedünk, ahol mindenki látja, hanem mondjuk van egy konyha, akkor ott mindenki kiszed, és akkor behozza magának már azt, amit megeszik, hogy akkor se legyen ez az érzet, hogy nézik, hogy mennyit szedek, most magukba erőlködnek, hogy ne szóljanak be, valaki be fog szólni, ez is egy nagyon nagy stressz. És akkor azt hagyjátok, hogy annyit szedjünk ki magunknak, amennyit biztonságosnak érzünk. Ha ez ennyi, akkor azt légy szíves, fogadjátok el és hagyjátok szó nélkül. Ha szeretnénk utána, nem érzünk nagy bűntudatot, nem érezzük rosszul magunkat, akkor majd szedünk még egyszer. Csak ne erőltessétek.
Az is nehéz, lehet, hogy más időpontban kell lenni, mint szoktunk. Nekem például az a késő esti evés, ez egy nagyon nagy trigger volt mindig, ez egy kőbevésett szabály volt, hogy hány óra után nem lehet enni, és a mai napig ez az, amiben a legrugalmatlanabb vagyok, a késői evés. Hogyha tudtok ebben alkalmazkodni a táplálkozási zavaros rokonotokhoz, ismerősötökhöz, akkor ha nem nagy áldozat, tényleg este 8 helyett 6-kor vacsorázni, akkor szerintem azt tegyétek meg. Jó, értem, hogy nem lehet az egész karácsonyt most átalakítani, meg hogy ez nektek is nehéz, de ha szeretitek ezt az embert, akkor ilyen kicsi áldozatokat lehet hozni, mert ha nagyobb biztonsággal eszem este 6-kor, mint mondjuk elképzelhetetlen, hogy 8-kor vagy 9-kor vacsorázzak, akkor az mindenkinek csak sokkal jobb. Az is nehéz nekünk ilyenkor, hogy sokkal elérhetőbbek az ételek, és sokkal olyanabb ételek vannak, ezek az ilyen fear foodok, amiktől félünk, mert mondjuk cukros desszertek vannak, vagy zsírosabb ételek, és ezek folyamatosan elérhetőek. Ami egy ilyen állandó csábítás, tehát azt gondoljátok, hogy jaj, anorexiás úgyse érdekli őt, mert nem éhes, most tök mindegy, hogy mi van itt az orra előtt, ez nem igaz, én legalábbis a saját példámat tudom, hogy ez egy küzdelem, hogy ne egyek belőle, miközben még kínálgatva is vagyok, és írtó jó az illata, és nagyon szeretném, ha ez ilyen könnyű lenne nekem, de nem merem megcsinálni, és akkor meg tök rossz ételek közt ülni egész nap. Szóval, hogyha például azt meg lehet csinálni, hogy az asztalnál megettük a vacsorát, megittuk a kávét, megettük az ebédet, akkor ne a terített asztalnál szocializálódjunk utána, tehát ne ott üljünk fölötte egész este, nem tudom, menjünk át a nappaliba kártyázni, vagy valahol máshol folytassuk tovább az estét, mint az ételek körül. Az is nagyon jó, hogy ha ettünk, utána ugye bűntudatunk szokott lenni, akkor elkezdődik ez még hogyha szerettem is volna kivételt tenni, hogy most ma megkóstolom ezt a valamit, azért utána jönnek a gondolatok, hogy most ezt miért kellett, és akkor belekerülök egy ilyen nagyon rossz körbe. És erre lányok nagyon jó, hogyha van egy bizalmasotok, aki ott van a családban, mondjuk egy családtag, akit be tudsz ebbe avatni, és egyébként ez a bizalmas, ez folyamatosan jó, ha van, és jó a vacsoránál mellé ülni, vagy ebédnél, vagy az összejövetelen, hogy ő ott van melletted, akár megbeszélhettek egy jelet is, hogy nem kell mindenkinek tudni, ezt csendben lehet ketten, mert nem szeretjük a felhajtást, meg nem szeretjük, hogyha ezt mindenki látja, meg nem merünk szólni, de annak az egybeavatott embernek, akár csak nem tudom, megérintem a kezét az asztal alatt, jelez, vagy most nekem nehéz, és akkor vele vagy tudok beszélni, vagy ő tud nekem segíteni. Ez nagyon jó, hogyha van egy ilyen bizalmasotok, támogatótok, de hogyha nincsen egyébként az asztalnál, akkor a legjobb barátnőtök, ha mondjuk nem is veletek tölti a karácsonyt, hanem ő is a családjánál van, üzenetbe legyetek kapcsolatban, csak hogy el tud mondani, hogy most megettem ezt, most nagyon nehéz, most veszekszik a családom, most falásrohamom volt, de most nem szeretnék hányni. Szóval mindezt, hogy legyen valaki, akivel azonnal tudtok beszélni. És ezt most tök őszintén mondom, hogyha nincs ilyen egyáltalán elérhető a családotokban, nincs ilyen barátotok, akit beavattatok, akkor nekem nyugodtan írjatok karácsonykor is. Meg fogom adni a social médiámat is most, hogy könnyebben akár így telefonon kapcsolatba tudjunk lépni, mert azt nem ígérem, hogy telefont fogok nyomogatni, mert hozzám is jönnek barátok, meg én is főzni fogok, meg családot is látogatok, de hogy egy telefon, amikor azt érzed, hogy most nehéz, egyedül vagy, senkivel nem tudsz beszélni, akkor nyugodtan hívj fel karácsonykor. És azt hangsúlyozom, hogy nem vagyok szakember, azt tudjátok, hogy én nem vagyok egy szakember, de egy barát, aki keresztül ment ezen, azt tudok lenni, aki meghallgat téged, és tudja, hogy miről van szó, aki átélte ugyanezt, azt tudok lenni. Úgyhogy nyugodtan ezzel éljetek. Szóval az is jó, hogyha ugye jön az evés után a bűntudat, vagy mondjuk egy túlevés, vagy aki bulimiás, jön az, hogy akkor ettől meg kell szabadulni,
tök jó, hogyha evés után eltereljük a figyelmet játékokkal, valami tök más csinálunk, akár egy társas játékot, amire így tökre benne kell lenni, nem hagy más gondolatoknak teret, de közben vidám, vagy akár leülni, megnézni a kedvenc filmedet, játszani a hangszereden, ami ebből a stresszből ki tud mozdítani, és ezek a gondolatok addig szépen el fognak múlni, ezek a rossz gondolatok, amik az evést követik. És az is nehéz egyébként ilyenkor, hogy nem tudunk elvonulni, nem tudunk annyit egyedül lenni. Nekem például nagyon nagy szükségem van arra, bármennyire is szociális vagyok, meg szeretek emberekkel lenni, és sokat vagyok barátokkal, kellenek napok, amikor egyedül vagyok, és magammal vagyok, mert akkor tudok feltöltődni, tehát lemerül az elem, hogyha folyamatosan emberek közt vagyok, és egy kicsit fel kell töltődnöm egyedül, és utána tudok újra menni társaságba. A társadalom ezt nem annyira szereti, ilyen antiszociálisnak mondtak engem is a rossz fej családtagjaim, mert hogy szeretnék egyedül egy kicsit így a gondolataimmal lenni, feltöltődni. Ezt ér csinálni, és tudom, hogy karácsonykor ez az állandó, ma a mamáékkal vagyunk, holnap a délután, mindig folyamatosan emberek közt vagyunk, és ez rohadt nehéz bizonyos fajta embereknek. Szóval tényleg azt érzed, hogy már tele van a fejed, az együttléttel, mindenki beszél, folyton emberekkel kell lenni, meg olyanokkal is, akiket pont nem annyira szeretsz, tehát nem feltöltőek ezek a találkozások, hanem inkább leszívóak. Nyugodtan menj el egy laza sétára, ülj le a szobádba, csinálj valami más, nézd meg egy filmet, vonulj külön nyugodtan, ha szeretnél, akármit mondjanak. És azt is ajánlanám nektek, lányok, hogyha esetleg kitűztök, ez nagyon szuper, hogyha ki tudtok ilyet tűzni, hogy ma ezen a napon megpróbálok enni egy olyan ételből, ami amúgy egy fear food, amitől félek, ami elképzelhetetlen, és nem kell nagyon nagyot vállalni, szóval ha elképzelhetetlen dolgokat nem kell. Amennyi belefér, és hogyha nem sikerül most, akkor ne legyetek szigorúak magatokkal, ha majd megpróbáljátok újra, amikor kész vagytok megpróbálni. Ha most nem tudsz enni, akkor nem kell. Ha most szeretnéd megpróbálni, próbáld meg, de persze az a legjobb, ha megpróbálod, de hogyha nem sikerül, akkor utána ne haragudj magadra, és egy nagyon pici eredmény is eredmény. Hogyha csak valamit megkóstolsz, amit amúgy nem ennél, vagy amitől már félsz, de aztán úgy döntesz, hogy oké, ennyi elég volt, az is egy eredmény, hogy ezt megcsináltad, és aztán nem rohansz edzeni, vagy nem hányod ki, hanem ezt így megtartod. Az is egy nagyon nagy dolog. Nagyon fontos emlékeztető az az, hogy ez csak egy nap. Ez csak egy nap, vagy 2 nap, vagy 3, hol mi a szokás. Ez csak ennyi, és aztán menni fog tovább az élet. El fog múlni, és hogyha nagyon, nagyon nehéz is most, akkor is tarts ki. És végül egy nagyon fontos emlékeztető, hogy nem vagy egyedül, ma sem vagy egyedül, bármennyire is úgy tűnik, hogy a világon senki nem érti meg, hogy mi mész keresztül, és mindenkinek ez a legegyszerűbb dolog a világon, hogy egyen, és még többet egyen, és teleegye magát, és boldog. Amiatt se szégyeld magadat, és ne legyen ez egy kudarc, hogy neked ez nem ilyen egyszerű, mint mindenki másnak. Ez nem egy kudarc. És tényleg, hogyha valóban azt mondod, hogy Lili, én rohadt egyedül vagyok, tehát tényleg nem ismerek se a családomban, se egy barátom nincs, senki nincsen, akkor légy szíves, jussak eszedbe, és megosztom az elérhetőségemet, és nyugodtan beszéljünk, ha szeretnél valakit, aki tudja, hogy mi mész keresztül. Én tudom, hogy mi mész keresztül, és abban is biztosítani tudlak, mint ahogy én 2004-ben végig éheztem és szenvedtem a karácsonyt, és aztán pedig kórházba mentem. Onnan egy olyan utat jártam be, hogy ma már ez egy örömteli dolog főzni, enni, együtt lenni,
és ez neked is sikerülni fog, és ehhez nem is kellett 20 évnek eltelni, ez minden évben csak egyre jobb lett. Viszont nagyon kellett az hozzá, hogy professzionális segítséget kérjek. Meg hát én is nagyon kellettem hozzá, hogy akarjam. Nagyon boldog karácsonyt kívánok, és legyél amilyen kedves és elnéző csak tudsz lenni magaddal, meg hogyha a környezetedben nem is annyira kedvesek az emberek, de akkor is legyél magaddal az.